Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Kritrena Samstavya Kaschit Prishtata Menata Vidayenatma Banduna Shunyo Rahito Nityam Manyase Te Nyata Na Ruk Kaschit Presta Tamenata Vidayenatma Bandunu Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Kaschit Presta Tamenata Vidayenatma Banduna Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Kaschit Presta Tamaneta Vidayenatma Banduna Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Kaschit Presta Tamaneta Vidayenatma Banduna Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Kaschit Presta Tamaneta Vidayenatma Banduna Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Kaschit Presta Tamaneta Vidayenatma Banduna Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Ladies. Kaschit Presta Tamaneta Vidayenatma Banduna Sunyosmi Rahito Nityam Manyase Te Nyatanuruk Kaschit weather Prishta Tamena unto the most dear one Arjuna my brother Arjun Vidayena most intimate Atmabandhuna own friend Lord Krishna Sunya void Asmi I am Rahita having lost Nityam for all time Manyase you think Te your Anyata otherwise
Másképp. Na, never. Soha. Rug, mental disease. Excuse me, mental distress. Az elme gyötrelme. Translation. Or is it that you are feeling empty for all time because you might have lost your most intimate friend, Lord Krishna? O my brother Arjun, I can think of no other reason for your becoming so dejected. Fordítás. Vagy talán örökre ültámad benned, mert elveszítetted megdrágább barátodat, az Úr Krisnát? Úrfivérem Arjuna, nem tudok másra gondolni, amikor felállom a szomorúságot. Purport. All the inquisitiveness of Maharaj Yudhisthira about the world situation was already conjectured by Maharaj Yudhisthira on the basis of Lord Krishna's disappearance from the vision of the world. This was now disclosed by him because of the acute dejection of Arjuna, which could not have been possible otherwise. So even though he was doubtful about it, he was obliged to inquire frankly from Arjuna on the basis of Sri Narada's indication. Thus ends the Bhaktivedanta purports of the first canto, 14th chapter, Srimad Bhagavatam, titled Disappearance of Lord Krishna. Magyarázat. Yudhishthira Maharaj hirdetői a világ helyzetéről elárulják, hogy megsejtették, az Úr Krishna eltávolodott a világról. Ön is tárta ezt Arjunának. Arjuna mélységes bánata láttam, amelynek nem lehetett másokat. Még a kétségei voltak elől, akkor is kötelessége volt, hogy Sri Narada jóslatát komolyan véve őszintén kérdezzen Arjuna. Így végződnek a Bhaktivedanta magyarázatok a Srimad Bhagavatam első énekének 14. fejezetében, melynek címe az Úr Krishna eltávolása. Om Agyan Chamanandasya Nirvana Shlakaya Shri Chaitanya Mano Vishnam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupanamaya Jai Shri Krishna Chaitanya Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Om Am Hum Shram Om Tat Om Tata Tata Tikesha Vidala Parikalochana Vedagata Spursis So this is the final verse of this chapter, which is entitled The Disappearance of Lord Krishna. Ez ennek a fejezetnek az utolsó verse, és a fejezet címe az Úr Krishna eltávozása. As we discussed a little bit yesterday, during most of this chapter, Maharaj Yudhishthira has been inquiring as to why Arjuna was so despondent, so unhappy. Amint tegnap is beszéltünk róla egy kicsit, a fejezet nagy részében Yudhishthira Maharaj Arjunától kérdezéskedett, hogy miért van szomorú. Maharaj Yudhishthira had sent Arjuna to Dwarka to inquire about the welfare of their dearmost Lord and Master, Sri Krishna. Maharaj Yudhishthira elküldte Arjunát Dwarakában, hogy érdeklődjön a legkedvesebb ura és mestere az Úr Sri Krishna jóléte felől. Actually, Arjuna had been in Dwarka for some time, and Maharaj Yudhishthira was anxious that he wasn't returning. Igazából Arjuna már egy ideig Dwarakában volt, és azért Maharaj Yudhishthira türelmetlenül várt, hogy visszatérjen. When Arjuna finally returned to Hastinapur, Maharaj Yudhishthira was shocked at how sad he looked. De mikor Arjuna végül visszatért Hastinapurba, akkor Maharaj Yudhishthira megdöbbent attól, hogy mennyire szomorúnak látszott. Actually, the Bhagavatam describes the symptoms of despondency that were there in Arjuna. A Bhagavatam leírja a csalódásnak a szimptomait, amik ott voltak Arjunában. It says, Tam padayor nipatitam ayakta puravam aturam. It stated that when he bowed at his feet, the king saw that Arjuna's dejection was unprecedented. Amikor Arjuna leborult a király lábai előtt, akkor ő látta, hogy Arjuna csalódottsága vagy keserűsége példátlan volt. His head was down and tears glided from his lotus eyes. Lehajtotta a fejét és könnyek csurogtak a szemében. Now, one might not expect such symptoms from such a stalwart personality as Arjuna. Nem várnák, hogy ilyen szimptomákat mutasson egy olyan emelkedett személyiség, mint Arjuna. Kshatriyas didn't cry very easily. Satriák nem sírtak könnyen. Kshatriyas were very powerful individuals. A satriák nagyon erőteljes személyek voltak. They had to display great courage, especially when they went to battle.
És különösen akkor kellett a bátorságot kimutatnunk, amikor a csatába mentek. So one might not expect, from an external point of view, one might not expect that a personality like Arjuna is, his head is down and tears are flowing from his eyes. One might wonder, Arjuna, how has this happened to you? Nem várnánk, hogy egy olyan személyiségen, mint Arjuna, ilyen dolgok történjenek, hogy lehajtja a fejét és sír. Arjuna, mi történt vele? Actually, Krishna himself made this point when he was discussing with Arjuna at the beginning of the battle of Kurukshetra. Igazából Krishna saját maga is kiemelte ezt Arjunának, amikor beszélt vele a Kuruksétrai csatáról. At that time, Arjuna was also crying. Arjuna akkor is sírt. His bow had fallen from his hands. Az íja kiesett a kezéből. And he'd also become despondent. És akkor is elkeseredett. But of course it was for another reason. Természetesen ennek más oka van. A completely different reason. Teljesen más oka van. And that was that by the desire of Lord Krishna, Arjuna had fallen into illusion so that the Lord could speak to him Bhagavad Gita. És ez pedig az volt, hogy az Úr Krishna vágya miatt Arjuna illúzióba esett, hogy Krishna elmondta neki Bhagavad Gita. As we well know, Arjuna is the eternal associate, the eternal friend of Lord Krishna. Ahogy ott tudjuk, Arjuna az Úr Krishnának az örök társa és barátja. And it's certainly not possible for an eternal associate of the Lord to come under the influence of the material energy, the illusory energy. És az Úr örök társa számára bizonyára lehetetlen, hogy az anyagi illúziós energia hatása alá kerüljön. But by the expressed desire of Lord Krishna, Arjuna was put into bewilderment, and thus he developed attachment for his family members. De az Úr Krishna kifejezett vágya miatt Arjuna megzavarodott és ragasztást fejlesztett ki a rokonai és a barátainál. Because the impending war was going to take place, he knew that many of them would die. So out of this material affection, out of this material attachment, Arjuna was manifesting material symptoms. És mivel látta, hogy a közeledő háborúban sokan közülük el fognak pusztulni, anyagi ragaszkodást és szimptomákat mutatott ki. Like hankering and lamenting. Mint hogy sóvárgott és siránkozott. Nevertheless, Krishna said, how have such impurities come upon you, a person of such prestige, a person of such a nature like yourself? How have such impurities come upon a man like you? Mindazonáltal Krishna azt mondta, hogy hogyan egy ilyen tiszteletre méltó és emelkedett személyiségen hogyan jelentkezhetnek ilyen jelek, mint amilyen te vagy Arjuna. Krishna found it very unbecoming on the part of Arjuna to fall under the sway of the material energy. Krishna nagyon helytelennek talált Arjuna részéről, hogy az anyagi energia hatás alá kerül. Of course it was his desire so he could preach Bhagavad Gita for our benefit. Természetesen ez az ő vágya volt, hogy a Bhagavad Gita-t elmondhassa, még azt mondta. So today in the same way, or in this chapter, Maharaj Yudhishthira is surprised that a personality like Arjuna is crying with his head down. And again, he's saying, what is the cause of this despondency? Ma is ebben a fejezetben is azt látjuk, hogy Yudhishthira Maharaj meglepődik azon, hogy Arjuna lehagyja a fejét és sír, és megkérdezi, hogy mi a szomorúsága volt. Seeing these symptoms in Arjuna, Maharaj Yudhishthira had a suspicion that perhaps Krishna had finished his pastimes and had gone back to the spiritual world. Amikor látta Arjuna állapotát, akkor Maharaj Yudhishthirban felmerült a gyanú, hogy Krishna befejezte a földi ketteléseit, és visszatért a lelki világba. But hoping this wasn't the case, he proposed 12 other reasons as to why Arjuna looked so unhappy. De reménykedve abban, hogy mégsem ez az ok, 12 másik lehetséges okot felsorakoztatott, hogy miért lehet esetleg Arjuna boldogtalan. Maharaj Yudhishthira didn't want to accept the fact that perhaps Krishna had given up his Leela on this planet and gone back to the spiritual world. Maharaj Yudhishthira nem akarta elfogadni a tényt, hogy valószínűleg Krishna befejezte a földi ketteléseit ezen a bolygón, és visszatért a lelki világba. So he presented 12 reasons why Arjuna might be unhappy. Ezért 12 különböző indokot sorolt fel, ami miatt Arjuna esetleg boldogtalan lehet. Just mentioned a few of them yesterday, that he may have contacted a woman of ill repute. Tegnap említettünk néhányat, hogy esetleg rossz hírű nővel kerül kapcsolatban. May have spoken some unkind words to someone. Vagy pedig kegyetlen szavakat mondnak valakinek. He may have forgotten to feed old men and children. Lehet, hogy elfelejtette megetetni az időseket és a gyerekeket. But each time he made a suggestion, Arjuna remained silent. De bármikor mondott valamit, Arjuna mindig csendben volt. So therefore in this verse, the final verse of this chapter, Maharaj Yudhishthira has had to come to the final conclusion.
Ezért a fejezet utolsó versében Maharaj Yudhishthirnak el kellett jutni a végkövetkeztetésre. Kachit prashtaya menata pide yanatma bandhana. This means you must have lost your prashtaya bandhana. You must have lost your dearmost friend, Krishna. Azt mondta, hogy valószínűleg elvesztetted a legkedvesebb barátodat, Krishna. Prashtata, just like you have that word Krishna prashtaya, Om Vishnu Padaya, Krishna prashtaya bhutale. Prashtaya means very dear, one who is very dear to Krishna, Krishna prashtaya. A Krishna az azt jelenti, hogy valaki, aki nagyon kedves Krishna, Krishna prashtaya, de mondtam is ezt. And bandhuna, just like we have the word Dina Bandhu, Krishna is very, he's the friend of the fallen. És bandhuna az pedig a Dina Bandhu szóban is ez van. Azt jelenti, hogy Krishna az elesettek barát. So prashtata bandhuna means you've lost your dearmost friend, Krishna. Prashtata bandhuna azt jelenti, hogy elvesztetted a legkedvesebb barátodat, Krishna. And having lost his dearmost friend, Krishna, Arjuna is feeling very dejected, very sad. És mivel Arjuna elvesztette a legkedvesebb barátját, Krishna, ezért nagyon nagy szomorúságot érez. Being the most intimate friend of the Lord, Arjuna is experiencing the deepest pangs of separation. Mivel ő az Úr legkedvesebb barátja volt, ezért az elkülönülés legerősebb érzéseit él. One's feelings of separation from something or someone are in direct relationship to the amount of one's attachment to that object or that person. Az, hogy valaki mekkora elkülönülést érez valakitől vagy valamitől, attól függ, hogy milyen mértékben ragaszkodik az a személyhez. It's like if you have some cheap little ring, you know, someone gives you some cheap little ring and you're washing your clothes and then, you know, you lose it, it falls off your finger and you lose it. You may not feel so much separation. Mint hogyha valaki kap valaki mástól egy kis olcsó gyűrűt, és mossa a ruháit, és közben elveszíti ezt a gyűrűt, akkor lehet, hogy nem érez elmerősíteni. But if you have a very valuable ring, diamond or ruby or emerald, and the same thing happens, you're washing your clothes and it falls into the river, then because it's so valuable and you're so attached to it, then you feel separation. De viszont, hogyha egy nagyon értékes gyűrűd van, gyémánt, vagy rubin, vagy smaragd, akkor, hogyha mosod a ruhákat és beleesik a folyóba és elveszíted, akkor nagy elkülönülést érzel, mert nagyon ragaszkodsz hozzá. So it may be a little difficult for us to appreciate the deep feelings of separation that Arjuna is feeling from Krishna, because we're neophyte devotees, we're young devotees, and we don't yet have much attachment to Krishna. Lehet, hogy nekünk nehéz megérteni, hogy mekkora elkülönülést érzett Arjuna Krishnától, mert mi kezdő bakták vagyunk, és nincs olyan mély ragaszkodásunk iránt. Vipralamba Seva, or the highest sentiment of Krishna consciousness, feeling intense separation from Krishna. This is the subject matter for advanced devotees. Vipralamba Seva, vagyis a ragaszkodás legmagasabb állapot, amikor elkülönülésben szolgálja valaki Krishnát, ez a fejlett bakták számára szóló téma. But still, because that is the goal of Krishna consciousness, we discuss these things with Srila Prabhupada's supervision. De mégis, mivel ez a Krishna tudat célja, beszélünk ezekről a dolgokról Srila Prabhupada irányítása alatt. So who had the greatest attachment to Krishna? Who has the greatest attachment to Krishna? Kinek van a legnagyobb ragaszkodása Krishnára? That was revealed to us by Chaitanya Mahaprabhu. Ezt Chaitanya Mahaprabhu elmagyarázta. He said, Ramya Kachit Upashana Brajabhadu Vargena Yalkalpita. Very famous statement by Chaitanya Mahaprabhu. Ez egy nagyon híres állítás, amit Chaitanya Mahaprabhu mondta. He said, the highest kind of worship of the Lord is shown by the gopis of Vrindavan. Azt mondta, hogy az Úr imádatának legmagasabb szintjét Vrindavan gópiai mutatják. The gopis have the greatest attachment to Krishna. Nekik van a legerősebb ragaszkodásuk Krishnára. Therefore the gopis demonstrated the greatest feelings of separation. Ezért ők az elkülönülés legerősebb érzéseit mutatják. All devotees are attached to Krishna, and thus in the Lord's separation they feel the pangs of separation. Minden bakta ragaszkodik Krishnához, és az Úrtól való elkülönülés során az elkülönülés fájdalmait érjen. But because the gopis have the greatest attachment, they show the greatest feelings of separation. De mivel a gopiknak van a legerősebb ragaszkodásuk, ezért az ő elkülönülésük érzései a legerősebbek. Vishwanath Chakrabarti Thakur gives an example of this. És Vishwanath Chakrabarti Thakur ad erre egy példát. He said that when Krishna goes to the forest every day with the cows and cowherd boys, azt mondja, hogy amikor Krishna az erdőben megy minden nap a tehenekkel és a tehénpásztorfiúkkal, the whole of Vrindavan follow Krishna and the boys. All the residents of Vrindavan follow them to the forest. Egész Vrindavan összes lakója követi Krishnát és a fiúkat. It's not that just Krishna and the cowherd boys and the cows just take off and no, because of intense attachment to Krishna, because they love Krishna so much, the whole town follows Krishna to the edge of the village.
Ez nem úgy néz ki, hogy Krishna és a tenyésztások egyszerűen felkerekednek és elmennek, hanem az egész város Vrindában minden lakója utánuk megy és egészen a falu határai kísérnek. And they stand there and they watch as the boys and the cows and Krishna go into the forest. És akkor állnak és nézik, ahogy Krishna és a tenyésztások és a kenyernek elmennek az erdőt. And they all wait until Krishna disappears from their vision. És mindannyian addig várnak, amíg Krishna eltűnik a látásukon. Now everyone is wondering, they're feeling so much separation. When is Krishna going to come back? És mindenki azon gondolkodik, akkor elkülönül és téveznek, hogy mikor jön vissza Krishna. All the residents of Vrindavan feel great attachment to Krishna, so their mood is described by Chaitanya Mahaprabhu in the Shikshastakam verse. Vrindában minden lakója nagy ragaszkodást érez Krishna ilyen, és az ő hangulatuk le van írva a Shikshastakam imádban, mint Chaitanya Mahaprabhu. O Govinda, feeling your separation, I'm considering a moment to be like 12 years or more. Ó Govinda, a tőled való elkülönülés érzései miatt egy másodpercet 12 évnek vagy még hosszabbnak érzem. And tears are flowing from my eyes like torrents of rain. És a könnyek pedig úgy hullanak szememből, mint az eső kagylata. I'm feeling all vacant in the world in your absence. És úgy érzem, hogy az egész világ üresek a távolétemben. This is how the Brajavasis feel. Így éreznek Vrindavannak. So they have many seconds, many minutes, many hours until Krishna comes back in the evening. Sok másodperc, sok perc és sok óra van, telik el addig, amíg Krishna este visszamegy. But one by one, they eventually go back to their various duties in the village of Vrindavan. De egyenként visszatérnek a különböző kötelességeikhez Vrindavan falujában. But the last ones to turn around and go back to the village of the gopis. De az utolsók, akik visszafordulnak és visszamennek a faluba, azok a gópik. Because they're feeling their lives completely empty without Krishna. They don't know how they're going to go on with their services. Mert ők úgy érzik, hogy az életük teljesen üres Krishna nélkül, és nem is értik, hogyan fogják folytatni a szolgálatukat. So in this way, Vishwanath Chakravarti Thakur says that the gopis, they have the deepest attachment to Krishna. Én mondom, Vishwanath Chakravarti Thakur elmagyarázza, hogy a gopiknak van a legmélyebb ragaszkodásuk. So today, by the mercy of Shukadeva Goswami, we're hearing a little bit about Arjuna's feelings of separation. Ma Shukadeva Goswami kegyéből hallunk egy kicsit Arjuna elkülönülésének az érzéseit. We're only in the 14th chapter, the first canto, and still we're hearing this very confidential subject matter. Még csak az első ének 14. fejezetében járunk, de mégis ilyen bensőséges témáról hallunk. It's actually easy to understand how Arjuna is so attached to Krishna. Igazából könnyű megérteni, hogy miért ragaszkodik Arjuna ennyire Krishna. Arjuna has a relationship of friendship with Krishna. Arjuna baráti kapcsolatban van Krishnával. So we all know how deep are our attachments to our friends in this world. Mindannyian tudjuk, mennyire mély a ragaszkodásunk a barátainkhoz ebben a világban. And these sentiments of friendship and love, we experience the deepest emotions. A barátság és szeretet kapcsolataiban, érzelmeiben a legmélyebb érzéseket éljük el. And that's the perverted reflection of what the living entity actually feels for Krishna. És ez az eltorzult visszatükröződése annak, amit az élőlény valójában érez Krishnáért. So the perverted reflection cannot even compare to the original thing. Ezt az eltorzult visszatükröződést nem is lehet összehasonlítani az eredetivel. Just like there's the sun, so you can capture the sun in a mirror. Ugyanúgy, mint a nap tükörképét meg lehet látni. Prabhupada gives the example, a little child, he wants to catch the moon. Because the moon's so beautiful, a little child wants to play, he wants to catch the moon. So the mother says, my foolish child, you can't catch the moon. Here, take this mirror, and the child thinks, oh, by capturing the moon in the mirror, the child thinks, oh, I have the moon. És akkor az anyukája azt mondja neki, kedves gyerekem, a holdat nem tudod elkapni, de ad neki egy tükröt, és amikor meglátja abban a tükröződését, akkor azt gondolja, hogy most megkaptam a holdat. It looks just like the moon. Majdnem ugyanolyan, mint a hold. Child's like, oh, mommy, I've caught the moon in the mirror. És akkor a gyerek azt mondja, mami, megkaptam a holdat a tükröt. But intelligent persons knows you can't compare the reflection in the mirror with the real moon itself. De az intelligens személyek tudják, hogy a visszatükröződést tükörben nem lehet összehasonlítani az előtt. What to speak of is a perverted reflection. Nem is beszélve egy torz tükörképről. Let us just say there's some dust on the mirror, so you kind of get it, but not really. It's a reflection, but it's a perverted reflection. Tételezzük fel, hogy poros ez a tükör, akkor is látszik benne a hold, de nem igazán szóval egy torz tükörkép. Sometimes when we were children, we used to go to the circus, and they had those mirrors, and you stand in front of those mirrors, and you look like a fat man, or you look like a skinny man,
Or your body would be chopped into 3 parts and all the children would laugh. It's a perverted reflection. Vagy pedig mikor gyerekek voltunk ennek a cirkuszban, és ott mindenféle ferdett ügrök voltak, és amikor belenéztünk az egyikben közelnek néztünk, a másikban során, a harmadikban 3 részben szét volt darabolva a testük, de mindez visszatükröződik és torzítkozott. Perverted reflection is so far different than the original thing. Ez annyira különbözik az eredeti dologtól. So we have some experience of what is love, a little bit, but it's very deep, it's very moving, but it's a perverted reflection of the original love for Krishna, the Adi Rasa in the spiritual world. Van valamennyi tapasztalatunk arra, hogy mi ez a szeretet, de ez nagyon mély és megható érzés, de még mindig csak a korosz tükörképe az eredeti rasszának a lelki világban. So when we think of Arjuna as a friend of Krishna, it's not really like the friendship of this world, but something like that. Amikor Arjunáról beszélünk, mint Krishna barátjáról, akkor ez a kapcsolat nem ugyanolyan, mint egy baráti kapcsolat ebben a világban, de valami hasonló. Krishna was so dear to Arjuna. Krishna had actually married him to Subhadra. Krishna annyira kedves volt Arjunának. Krishna megkérte Arjunát, hogy legyen feleségül Subhadra. Out of all his devotees, Krishna had chosen Arjuna to speak the Bhagavad Gita to. És az összes bakta közül Arjunát választotta ki arra, hogy elmondja neki a Bhagavad Gita. Krishna describes this in the 9th chapter of Bhagavad Gita as the most confidential knowledge. Krishna úgy írja le ezt a Bhagavad Gita 9. fejezetében, mint a legbizalmasabb. So when you have something very confidential to say to somebody, you don't just say it to anybody, you say it to a friend, and if it's very confidential, you say it to your closest friend. Hogyha akarsz mondani valamit, akkor nem mondod akárkinek, hanem a barátodnak mondod, és hogyha ez egy bizalmas dolog, akkor pedig a legközelebbi barátod. So we can just appreciate how close a friend was Arjuna to Krishna, that he chose to speak the Bhagavad Gita to him. Ebből is érthetjük, hogy mennyire közeli barátja volt Arjuna Krishnának, hogy Krishna őt választotta arra, hogy elmondja neki a Bhagavad Gita. What's more, Krishna became Parthasarthi. He became the chariot driver of his devotee, Arjuna. Sőt, mint Krishna Parthasarthi lett, vagyis az ő baktájának Arjunának a kocsihajtója. So they were very, very close friends. Nagyon-nagyon közeli barátok voltak. And actually, Arjuna refers to some of their intimate moments of friendship, even in the ABCs of spiritual knowledge, the Bhagavad Gita. És Arjuna még az ő barátságuk néhány bensőséges pillanatáról a Bhagavad Gita-ban a lelki tudás ABC-jében is említést. He says, Shaketi matva prashabham yad uktam, hey Krishna, hey Yadava, hey Shaketi. He says, thinking of you as my friend, I've addressed you as O Krishna. Azt mondja, hogy rólad beszélve, mint a barátomról, megszólítottalak, ó Krishna. O Yadava, Ó Yadava, O my friend, ó barátom, not knowing your glories. nem ismerve a dicsőséget. Please forgive me for whatever I have done in madness or in love. Kérlek, bocsáss meg nekem, bármit is tettem őrültségemben, meg szeretetemben. I have dishonored you many times, Sok esetben tiszteletlen voltam. joking with you as we relaxed, És tréfálkoztam veled, ahogy tényleg. as we lay on the same bed, Vagy ugyanazon az ágyon feküdtünk. or sat and ate together, Vagy pedig együtt ültünk is el. sometimes alone, Néha egyedül, and sometimes in the company of many other friends. néha sok más barátom társaságban. We get an idea of how close they were. Krishna Arjuna is giving some idea in Bhagavad Gita. Tehát ebből megérthetjük, hogy mennyire közel voltak ők egymáshoz, Krishna és Arjuna. Beszélnek erről egy kicsit a Bhagavad Gitában. And now, Arjuna has lost the dearest of all friends. És most Arjuna az összes barátja közül a legkedvesebbet elveszítette. Krishna is described as the dearmost friend of every living entity. Krishnáról azt mondják, hogy ő minden élőlény legkedvesebb barátja. Because a real friend is someone who is concerned about your welfare in all circumstances. Egy igazi barát az egy olyan személy, aki mindig törődik a te jólétedben minden körülmények között. It's like sometimes we have friends, but then when we become poor, so-called friends, they go away. És néha lehetnek barátaink, de amikor elszegényedünk, akkor az úgynevezett barátok eltűnnek. Or sometimes when a person's famous, he has many friends. Vagy ha valaki híres, akkor sok barátja van. But then when he becomes infamous, then he loses all his friends. De hogyha hírhetté válik, akkor minden olyan barátja eltűnik. So a friend is someone who sticks with you through thick and thin. Egy barát az mindig jobban rosszban veled van. So Krishna is described as the best friend of all living entities because he's with us in the spiritual world, but he also comes with us to the material world. És Krishnáról ezért azt mondják, hogy minden élőlény legjobb barátja, mert a lelki világban is velünk van, de az anyagi világban is velünk. He stays with us through the hardest of times and tries to encourage us.
A legnehezebb időkben is velünk marad, és próbál bátorítani bennünket. Sarvasya chaham hridi sanibhishta matashmatirginam apohanamcha. Be seated within our hearts, and from him comes knowledge, remembrance, and forgetfulness. Ő ott ül a szívünkben, és tőle jön a tudás, az emlékezet és a felejtés. He accompanies us as the super soul. Elkísér bennünket a felső lélekkel. Even to such abominable species as hogs, and dogs, and chickens. Még az olyan szörnyű létformákban is, mint a disznók, vagy a kutyák, vagy a csirkék. The Lord is there in our heart, patiently waiting for that day when we become tired of material activities, tired of trying to be independent of Him, and we want to surrender to Him. Az Úr ott van a szívünkben, és várja azt a napot, amikor megunjuk az anyagi cselekedeteket, és azt, hogy elfelejtettük őt, és megpróbálunk Ura felejteni. Actually, of the three functions of the super soul in the heart, two of them are meant to direct the living entity back to the spiritual world. Igazából a felső lélek 3 feladata közül 2 arra irányul, hogy a lelket visszairányítsa a lelki világba. There's knowledge, remembrance, and forgetfulness. A tudás, az emlékezés és a felejtés. So forgetfulness is there to help us forget Krishna. A felejtés az ott van azért, hogy segítsen bennünket abban, hogy elfelejtsük Krisnát. But knowledge and remembrance are to help us reawaken to the fact that we're eternal servants of God. De a tudás és az emlékezés pedig ott vannak azért, hogy segítsenek nekünk felébreszni az eredeti kapcsolatunkat Istennel. So the Lord is truly our dearmost friend. Az Úr valójában a legkedvesebb barátunk. So Arjuna has realized that. Of course, he has never forgotten that intimate relationship with Krishna. Arjuna megvalósította ezt, persze soha nem is felejtette el a bensőséges kapcsolatát Krisnával. And now the Lord has gone back to the spiritual world because he finished the 3 reasons for coming here. És most az Úr visszatért a lelki világba, mert beteljesítette azt a 3 célt, amiért idejött. The Lord had 3 reasons in coming to the material world. Az Úrnak 3 oka volt, amiért az anyagi Vitranaya sadhanam vinashaya chadushkutam, that he comes to enliven his devotees, he comes to kill the demons, and he comes to reestablish religious principles. Tehát azért jön, hogy felszabadítsa a baktákat, megölje a démonokat és megalapozza a vallásoságot. Now that mission is finished. Most ez a misszió véget ért. He executed it perfectly. Tökéletesen hajtotta végre. He killed all the prominent demons. Az összes fontosabb démont He megölte. established his devotees, especially Maharaj Yudhishthira, as emperor of the world. A baktáit megszilárdította, különösen Yudhishthira Maharajot, mint a világvilág. And he gave us perfect dharma, perfect religious truth. He gave us Bhagavad Gita. És tökéletes dharmát, tökéletes vallási igazságot adott nekünk a Bhagavad Gita. The Lord didn't have to speak a very long time. Az Úrnak nem kellett ezt hosszú ideig elmondani. Elegance is truth spoken concisely. Az ékes szólás a tömören elmondott igazságot. So he spoke the essence of all Veda, all knowledge, in 45 minutes of Bhagavad Gita. 45 perc alatt elmondta a Bhagavad Gitában az egész Védának, az egész tudásnak a lényegét. Actually, everything we need to become Krishna conscious is actually there in the Bhagavad Gita. Valójában minden, ami szükséges a számunkra, hogy Krishna tudatossá váljunk, az ott van a Bhagavad Gitában. But we also have other literatures as well to help us go deeper into our understanding of Krishna consciousness. De vannak más irodalmaink is, amelyek segítenek abban, hogy mélyebbre hatjunk a Krishna tudat megértésében. So the Lord left, and he left all his friends behind. Persze az Úr elment, de az összes barátját itt hagyta. Of course, he won't leave them behind for very long, Persze nem sokáig hagyta őket itt. because these friends are all eternal associates of Krishna. Wherever he goes, they go with him. Mivel ezek a barátai, az Úr örök társai, és akárhova is megy, ő mindig velem. Just like a king, Prabhupada said, when a king goes somewhere, he takes his wives, and he takes his servants, and he takes his family, and he takes his soldiers. Ugyanúgy, mint egy király, Prabhupada azt mondja, hogy egy király megy valahol, akkor elviszi magával a feleségét és a szolgáit és a katonát. So when Krishna goes somewhere, he always takes his devotees with him. Amikor Krishna elmegy valahol, akkor ő is magával viszi a baktáit. Because Krishna consciousness, the spiritual world, means the Lord, the devotee, and the process of devotional service. Tehát Krishna tudat a lelki világban azt jelenti, hogy az Úr a bakta és az orvos a szolgálatok. You'll never see a picture of Krishna alone. Soha nem látunk egy képet Krishnáról, amikor egyedül. Only the impersonalists or those with a poor fund of knowledge will choose to paint a picture of Krishna alone. Csak az impersonalisták, vagy a kevés tudással rendelkező személyek festenek olyan képet Krishnáról, amikor egyedül. Sometimes in India you see these pictures of Krishna alone. You see the Om sign in the sky, and this light coming down, and this manifestation of Krishna, which for them means that Krishna is a temporary manifestation of the impersonal Brahman. Néha Indiában lehet olyan képeket látni, hogy rajta van Krishna, és az égben ott van az Om jel, és abból sugar
áramlanak ki, és ez azt jelenti, hogy az ő elképzelésük szerint Krishna a személytelen Brahman megnyilvánulása átmeneti. It's actually the other way around. They should be Krishna. If they want, they can have the Brahman. But like you'll see in our ISKCON pictures, you'll never see a picture of just Krishna by himself. Igazából pont fordítva kellene lenni, hogy ott van Krishna, és ha akarják, akkor a Brahmanok is megkaphatják. De mi ISKCON képeinken látjuk, hogy Krishna soha nincsen egyedül. So when Brahma appealed to the Lord to come to this material world to save the situation, what did Krishna do? First he sent his devotees to set the scene. Amikor Brahma az Úrhoz fordult, hogy jöjjön az anyagi világba és mentse meg a helyzetet, akkor mit csinált az Úr? Először elküldte a baktáit, hogy készítsék elő tehát. Some devotees come before the Lord to set the scene for his pastimes, like Sri Advaitacharya. He appeared some 30 or 40 years before Krishna, before Chaitanya Mahaprabhu. Néha bakták az Úr előtt jelennek meg azért, hogy előkészítsék a ketteléseit, mint például Advaitacharya, aki Krishna előtt Chaitanya Mahaprabhu előtt 30-40 évvel jelent meg. So by the divine arrangement of the Lord, these devotees come, and then when the Lord leaves by his divine arrangement, they follow him to the next place of his pastimes. Az Úr elrendezéséből ezek a bakták megjelennek, és amikor az Úr eltávozik, akkor ők is követik őt a következő kettelések szintén. Just as the Lord's birth is divine, his pastimes are divine, and his disappearance is divine. Ugyanúgy, ahogy az Úr születése isteni, az a kettelése is isteniek, és az eltávozás. So the appearance of a pure devotee, like Srila Prabhupada, is divine. His pastimes are divine, and his departure is also divine. It doesn't come under the control of the material energy. Hasonlóan az Úr tiszta baktájának, Srila Prabhupának a megjelenése is isteni, a kettelései is azok, és az eltávozása is az. Ő soha nem fél az anyagi energia irányítása. And just as studying the pastimes of Krishna, understanding those pastimes as divine, the result is that one becomes liberated. Similarly, by studying the pastimes of a pure devotee like Srila Prabhupada, the result is that one also becomes liberated. És ugyanúgy, ahogy az Úr isteni ketteléseit tanulmányozva felszabadulunk az anyagi energia hatása alól, hogyha az ő tiszta baktájának a ketteléseit, isteni ketteléseit tanulmányozunk, akkor is ugyanez a hatás lesz. Krishna says, Janma karma chame divyam. One who understands the transcendental nature of my appearance and activities does not take birth again. Krishna azt mondja, hogy Janma karma chame divyam. Az, aki megérti az én megjelenésemnek és cselekedeteimnek nászonattal is természetét, az nem fog újra megszületni. So the same result is there in studying the pastimes of intimate devotees like Srila Prabhupada, because they're very closely connected to Krishna. Ugyanez az eredmény, hogyha az Úr bensőséges baktáinak, mint Srila Prabhupada ketteléseit tanulmányozunk. But at this particular point here, Krishna has left his devotees behind. De ez alkalommal Krishna maga mögött hagyta a baktáit. And Arjuna is feeling very despondent. És Arjuna nagyon elkeseredett. So why does the Lord leave his devotees and cause them so much grief? Miért hagyja el az Úr a baktáit, és miért okoz nekik ennyi fájdalmat? Right? In French they say, le bon Dieu, the good God. If God is so good, why does he leave his devotees and they have to simply cry tears of separation? Why does Krishna do things like this? Franciául azt mondják, hogy Isten jó. Hogyha Isten jó, akkor miért okoz ilyen fájdalmat a baktáinak? Miért hagyja el őket, és miért hagyja, hogy az elkülönülés könnyét sírja? Actually, Krishna left the gopis most of his life. Igazából Krishna életének legnagyobb részében távol volt. He was just a young boy when he left Vrindavan, and he was gone most of his life. Fiatal fiú volt, amikor elhagyta Vrindavant, és majdnem egész életének távol volt. Why does Krishna do things like that? Miért csinál Krishna ilyen dolgokat? What kind of God is this? Milyen Isten ez? He tells us to love him, and then he abandons us for the rest of our lives. Azt mondja, hogy szeressük őt, és aztán elhagy bennünket az életünk hátralévő részére. Well, the answer may be found in the maxiom, separation makes the heart grow fonder. A válasz abban a kifejezésben van, hogy az elkülönülés mélyebbé teszi a szeretetet. In separation, the devotee becomes even more attached to the Lord. Az elkülönülésben a bakta még jobban ragaszkodik ez az Úrhoz. And actually in the Lord's absence, the devotee is constantly thinking of Krishna, and therefore he's actually with Krishna. Igazából az Úr távollétében a bakták állandóan rá gondolnak, és ezért mindig vele van. Krishna is transcendental. Namad Chintamani Krishna's Chaitanya Rasa Vigraha. Krishna is present in his name, his fame, his form, his pastimes.
Krishna transzendentális, és ezért jelen van a nevében, a hírében, a kezdeményeiben és a formájában. In this regard, Srila Prabhupada says that Krishna never left Vrindavan because he was always there in the hearts of the devotees. Így Srila Prabhupada azt mondja, hogy Krishna valójában soha nem hagyta el Vrindavan, mert ott volt a baktai szívében. This is quite deep, but anyway. When Vivamangal Thakur was living for 800 years in Vrindavan, ez egy nagyon mély dolog, amikor Vivamangal Thakur 800 éven keresztül he was a great devotee of Krishna. Krishna nagy baktája. And he was blind. És vak volt. He had so much prema, he had so much love for Krishna, Nagyon sok szeretete volt Krishna-jön, that every day Krishna used to come as a cowherd boy and give him milk, give him a cup of milk. hogy Krishna minden nap eljött hozzá tenyészpásztor fiúként, és adott neki egy pohár tejet. So Krishna didn't say who he was. Krishna nem mondta, hogy kicsoda ő. And Vivamangal Thakur was very impressed. Every day this cowherd boy is coming and giving me some milk. És Vivamangal Thakur ezt nagyon meghatotta, hogy ez a tenyészpásztor fiú minden nap jön és adnak neki el. So Vivamangal Thakur said, "My little boy, every day you are coming and giving me this milk. How are you being so kind to me?" És akkor a Vivamangal Thakur azt mondta neki, hogy kedves kisfiú, te minden nap eljössz, és tejet hozol nekem, miért vagy én kedves hozzá? So Krishna, he said, "My dear sadhu," he said, "in my village, no one goes hungry. És akkor Krishna azt mondta, hogy kedves szádú, az én falumban senki nem éhezhet. This is my village. In my village, no one goes hungry in my village." Azt mondja, ez az én falum, és az én falumban senki nem éhezhet. So Vivamangal Thakur immediately realized who this cowherd boy was, and he wished out and he grabbed him by his hands. És a Vivamangal Thakur egyből rájött, hogy ki ez a tenyészpásztor fiú, és gyorsan kinyújtotta a kezét és elkapta. "Oh, it's you, Krishna, who's been bringing me this milk every day. You little rascal, I didn't know it was you." Ó, ez te vagy Krishna, aki minden nap a tejet hozza nekem, te kis gazember, nem tudtam, hogy te vagy. But Krishna is Yogeshwara, master of all mystic powers. He slipped from the strong grip of Vivamangal Thakur. De Krishna Yogeshwara, minden misztikus hatalom ura, ezért kisiklott Vivamangal Thakur erőszorításában. And Vivamangal Thakur was not disturbed. Vivamangal Thakur ez nem aggasztott. He said, "Krishna, you can go away from my grass, but he said, I've got you captured in my heart forever. You can never leave my heart, Krishna." Azt mondta, hogy Krishna, te ki szabadulhatsz a markomból, de a szívedben nem tudsz kiszabadulni, mert örökre fogni rajta törökre. So this way we can also understand Prabhupada's statement in Krishna book, that actually Krishna never left Vrindavan because he was stayed there in the hearts of the devotees. Ilyen módon megérthetjük a Prabhupada állítását, hogy Krishna soha nem hagyta el Vrindavant, mert mindig ott volt a devotees szívében. So it's not that Krishna ever really abandons his devotees. He just disappears in one form so that they become more attached to him. Igazából Krishna soha nem hagyja el a baktáit, hanem eltűnik az egyik formában, azért, hogy jobban ragaszkodjanak hozzá. Another point we have to try to understand is that the distress of such devotees is not anything like the distress we feel in separation from our so-called loved ones in this world. Meg kell értenünk azt, hogy ezeknek a baktáknak az elkülönülése, az egyáltalán, a szenvedése az egyáltalán nem hasonlít arra a szenvedésre, amit mi tapasztalunk itt a világban. The higher understanding is that all sentiments which are focused on Krishna are a source of great bliss for devotees. A magasabb rendű megértés az, hogy minden érzelem, ami Krishnával kapcsolatos, az önök forrása baktása. It's like it said, Bhishma has a chivalrous, mixed with ghastly relationship with Krishna. Amit Bhishmáról azt mondják, hogy ilyen harcias és félelmetes kapcsolata volt Krishnával. Bhishma was fighting with Arjuna, then it seemed as if Bhishma was going to win the fight. Krishna jumped off his chariot and took his chariot wheel. He was going to kill Bhishma with that wheel of that chariot. És amikor úgy látszott, hogy Bhishmadeva az ütközetben már majdnem legyőzte Arjunát, akkor Krishna leugrott a szekérről, megragadta a szekér kerekét, és azzal akarta megölni Bhishma. So Bhishma was very happy. He said, "Come, my lord, I'm very happy to engage in this type of relationship with you." So this might be hard to understand, but because his attention was focused on Krishna, this gives the greatest satisfaction to the devotee. És akkor Bhishmadev kitárta a karét, és hogy azt mondta, hogy gyere, kedves uram, én szeretnék ebben kapcsolatba kerülni meg. És ezt kicsit nehéz megérteni, de amikor a baktának a figyelme Krishnára rögzül, akkor ő elégedettséget tekint. So the despondency of Arjuna is not something like this, like something in this world. Szóval Arjuna keserűsége nem a te világihoz hasonlít. Just like there's a famous photograph of Srila Prabhupada, he's like this. He's looking down and he looks worried and tired. Van egy híres fénykép Srila Prabhupádról, így ül, lefelé néz, és fáradtnak és aggodalmasnak néz ki. One devotee
asked Prabhupada, he said, Prabhupada, you look so unhappy in that photograph. Egy bakta megkérdezte Prabhupádot, hogy annyira boldogtalan a készhezem a képen. This is coming from Satsarup Maharaj. It's those little red books, little stories of Prabhupada. Satsarup Maharaj kis piros könyveiből van minden történetek. So Prabhupada took the photo. He said, no, actually I was in great ecstasy. Prabhupád fogta a képet, megnézte, azt mondta, nem, igazából nagy extazisban voltam. So, actually, again, it's somewhat difficult for us to understand and appreciate these advanced symptoms of love of God, such as we hear in this verse today. Igazából a mi számunkra kicsit nehéz az Isten szeretetnek ezeket a magas szintű szimptomait megérteni, amikor ebben a versben is szól. Amikor egy kezdő bakta megpróbálja leírni a Krishna iránti szeretet extatikus átalakulásait, akkor ez olyan, mint amikor egy törpe próbálja a hordat elérni. Who can really understand these things? Ki tudja igazából megérteni ezeket a Shri Krishna Chaitanya Yahai Karane Ashvadhana Sabe Eki Janatai Shwarupari Ghana. Only a person on the level of Swarup Damodar Goswami can fully know what Sri Chaitanya Mahaprabhu tastes in his love for Krishna. Csak egy olyan személy, aki Swarup Damodar Goswami szintjén van, ő tudja teljesíteni. Jivahana Kareye Tahara Varana Apana Sodidi Tara Choinye Eke Kana. But when an ordinary living entity describes the pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu, he purifies himself by touching one drop of that great ocean. De amikor egy közönséges élőlény leírja a Sri Chaitanya Mahaprabhu kedveléseit, akkor megtisztítja magát azáltal, hogy hozzáér ennek az óceánnak az egy. So we discuss these things for our purification. Ezért a saját tisztulásunk érdekében beszélünk ezekről. They help us appreciate the nature of those who are serving under the influence of the divine energy of the Lord. Segítenek nekünk abban, hogy értékeljük azoknak a helyzetét, akik az Úristen energiának az irányítása alatt szolgálnak. Mahatmanastu mamparta daivam prakritim ashrita. O son of Prita, those who are not deluded, the great souls, are working under the protection of the divine nature. O Prita fia, azok a személyek, hogy nincsenek illúzióban, az isteni természet védelme alatt állnak. At the moment, we are working under the influence, well not, somewhat. In the material world, people are working under the influence of the external energy of the Lord. Az anyagi világban az emberek az Úr külső energiájának az irányítása alatt dolgoznak. And to understand the spiritual energy of the Lord, one has to first be freed from the influence of the material energy. És ahhoz, hogy megértsük az Úr lelki energiáját, először meg kell szabadulnunk az anyagi energia irányítása alatt. Not so easy Nem olyan könnyű. to become free from the material illusory energy of the Lord. Nem tudunk olyan könnyen megszabadulni az Úr anyagi illúziós energiájának. Because although we say the material energy is the inferior energy of the Lord, we shouldn't misunderstand that statement. Bár azt mondjuk, hogy az anyagi energia az Úr alacsonyabb rendű energiája, nem szabad félreértenünk ezt az állítást. Krishna describes this material energy as his inferior energy. Krishna úgy írja le ezt az anyagi energiát, mint ami az alacsonyabb rendű energia. We shouldn't think of it as something like Krishna's creating and then boom, he makes a mistake. Oh my God, material energy. And he just throws it to some corner of the spiritual sky and calls it the Mahatattva. It's some embarrassing mistake he's made. Ez nem úgy néz ki, hogy amikor Krishna teremt, akkor ott véletlenül valami hibát követel, és akkor azt gondolja, hogy itt meg jelent az anyagi energia, és bedobja azt a lelki ég egyik sarkába, és maltatlanak nevezi, és akkor ez az anyagi világ. Someone says, well, what's that? Krishna says, oh, that's my inferior energy. Mi ez? Krishna azt mondja, ez az én alacsony energia. In one sense, we can say it's inferior to the spiritual energy because it works in a completely opposite way. Egy szempontból azt mondhatjuk, hogy alacsonyabb rendű az anyagi energiához képest, mert teljesen ellentétes módon működik. The spiritual energy is eternal, full of knowledge and bliss. A lelki energia örök, tele van tudással és gyönyörrel. And the material energy is temporary, full of ignorance and suffering. Az anyagi energia viszont átmeneti, tele van tudatlansággal. So in that sense it's inferior. Ilyen szempontból alacsonyabb rendű. And we should desire the superior. És a magasabb rendűre kell vágyni. But it is working perfectly under Krishna's direction. De tökéletesen működik Krishna irányítása alatt. Maya dakshena prakrite suryate sacharacharam. Krishna says to Arjuna in Bhagavad Gita, this material energy is working under my direction, O son of Kunti. Krishna azt mondja a Bhagavad Gita-ban, hogy ez az anyagi energia, O Kunti fia, az én irányításom alatt működik. And there's a famous maxim, not a blade of grass moves without the desire of the Lord. És van egy híres mondás, hogy még egy fűszál sem mozdulhat meg az Úr vágya nélkül. So we could say that the imperfections of this world are the desire, the perfect desire of Krishna.
Azt mondhatjuk, hogy ennek a világnak a tökéletlenségei Krishna vágya. Because the imperfections of this world, what do? They serve to give an impetus for us to go back home, back to Godhead. Hát ez ennek a tökéletlenségeknek az a célja, hogy segítsenek nekünk visszatérni a lelki világba. Just like, they give me some microphone today. They didn't, but let's just say they did. He got the microphone. Mondjuk valaki adott volna nekem majd mikrofon, persze nem adtak, hanem ő kapta meg a mikrofon, de hát adtak volna. So it's not working. És nem működik meg. And I try to fix it a little bit. So próbálom tekergetni, megjavítani. It's getting late, I try to fix it a little bit more. Telik az idő, még jobban próbálom. One more time. Még egyszer. Forget it. Felejtsük el. So that's a synopsis of material life. Ez az anyagi létnek a rövid foglalás. It's a summary of billions and billions and billions of years Ez sok-sok milliárd évnek az összegzése. of trying to enjoy the material energy and all its varieties of forms. Hogy próbáljuk érezni az anyagi energiát az összes változatosságában és formájában. Actually, material pleasure basically just falls under a few categories like meat eating, intoxication, illicit sex, gambling. Igazából az anyagi élvezet csak egy ilyen kategóriára oszlik, mint a húsevés, memonitószerek fogyasztása, We try it. szerencsejáték és We tried in the mode of goodness and Svarga Loka. We tried in the mode of passion on this Loka. We tried in the mode of ignorance in the hellish planets. But it's pretty much puna punas charvita charvananam. It's pretty much chewing the chew. Same thing over and over again. Megpróbáltuk a jóság minőségében a mennyei bolygókon, aztán a szenvedélyben a földön és a tudatlanságban a pokolbolygókon. De igazából az egész csak az, hogy rágjuk a megrágott. Finally, we get frustrated. És végig frusztrálunk ezt. Forget it. Felejtsük el. So we surrender to Krishna. Megfogadunk. At least we come out of distress. De legalább megszabadulunk ettől a szenvedéstől. So it's inferior for a purpose. Ez bizonyos célra alacsonyabb rendben. Its perfection is actually its inferior quality. Tökéletessége valójában az alacsonyabb rendű tulajdonság. Even in its imperfection is a sign of the perfection of the Lord. Még tökéletlenségében és az Úr tökéletességének a jelen. That it brings us back home, back to Godhead. Mivel visszavisz bennünket haza Istenhez. So therefore we can understand that it being Krishna's energy, it's all powerful. Ezért megérthetjük, hogy mivel ez Krishna energiája nagyon erős. You could say the material energy is as powerful as the spiritual energy. Azt mondhatod, hogy az anyagi energia ugyanolyan erős, mint a lelki. Yes, although they have opposite purposes. Igen, bár ellentétes tulajdonságok. In the 7th canto, Srimad Bhagavatam, Prahlad Maharaj actually touches on this point by using the example of a magnet. A Srimad Bhagavatam 7. énekében Prahlad Maharaj beszél erről a dologról, és a mágnes példáját használja. Remember when we were kids, we had the magnets? A gyerekek voltak mágnesek. And maybe you were lucky, you got a big magnet. Ha valaki szerencsés volt, akkor nagy mágnesek is. And you put them together, boom! És amikor egymás közelébe tetted, akkor Powerful. We were little kids, we were amazed. You can't see it. How's it? You can't see the energy of the magnet. You spend hours like this. How is it working? How is it working? És nem tudtuk, hogy a kicsi gyerekek voltunk, nem láttuk az energiát, de csodálkoztunk, hogy működik, és órákon keresztül néztük, hogy hogyan is működik ez. Actually, I still don't know how it works. Something to do with the North Pole. Igazából még most sem tudom, hogy működik, valami közel van az I think there's a big magnet under the ice cap. Lehet, hogy ott a jegek alatt van egy nagy mágnes. Probably have to ask a scientist like Buddha Karmapa how it works. Lehet, hogy meg kéne egy tudós kérdezni, hogy Buddha Karmapa hogyan működik. So the magnet has a very powerful force, but then if you turn the magnet around, the opposite is true. The repelling force is equal to what was the attracting force. Szóval a mágnes nagyon erős, de hogyha megfordítjuk, akkor a fordítottja is igaz, tehát ugyanolyan erővel taszítják egymást, mint amivel vonzák. So the yoga maya, which is the attracting principle of the Lord, is the mahamaya, which is the repelling force, is as attractive as the yoga maya, which is the attracting force. A yoga maya, amelyik a vonzó erője az Úrnak, ugyanolyan erős, mint a mahamája, amelyik a taszító erője, és ugyanolyan erővel tud vonzani, mint a yoga maya, amelyik a vonzó erője. Because the attractive force is so powerful. The devotees love Krishna more than they only love Krishna. Mert ez a vonzerő az olyan erős, a bakták annyira szeretik Krishnát, hogy csak Krishnát szeretik. And what is connected to Krishna? És ami kapcsolatos Krishnával. That force is so powerful. És annyira erős, nagy ez az erő. But when that force is turned around,
then under great illusion we can forget Krishna. De amikor ez az erő megfordul, akkor egy nagy illúzióban elfelejtkezünk Krisnát. That is described by Jagannatha Pandit in his Prema Vivarta. Jagannatha Pandit leírja a Prema Vivartában. Krishna bahir mukahana bhogavana panchakare nikateshta mayatari japatiya dare. As soon as one becomes inimical to Krishna and desires sense gratification, amikor valaki ellenségesé válik Krishna iránt és érzékelégítésre vágyik, he's immediately struck down by the illusory energy of the Lord. Az Úr illúziórikus energiája azonnal fogja ejteni. It must take something very powerful to cause us to fall down from the spiritual sky. Nagyon erős dolog kell ahhoz, hogy azt okozza, hogy leessünk a lelki égen. Otherwise, how we can fall from such an exalted position to become covered by the illusion that I am this material body? Másképp hogyan eshetünk le egy ilyen fejlett helyzetből, és hogyan eshetünk olyan illúzióba, hogy az mindenki, hogy ez a testnek. Unless it is a very, very powerful force. Hogyha csak ez nem egy nagyon erős, nagy erő. So that force is the Mahamaya. És ez az erő a Mahamaya. And that Mahamaya actually is an expansion of Yogamaya. És ez a Mahamaya, ez valójában a Yogamaya kiterjedése. That we know from the Navadvip, what's that book called? Navadvip Dham Mahatmya. Ezt a Navadvip Dham Mahatmya-ból tudjuk. By Jiva Goswami. By Bhaktivinoda Thakur. Bhaktivinoda Thakur írta. Which describes it's a description of Lord Nityananda taking Jiva Goswami around Mayapur Dham. Tehát ez a leírás annak, hogy az Úr Nityananda parikramára vitte Jiva Goswamit Mayapur Dhamba. And in that description, in that book, Bhaktivinoda Thakur describes how Mahamaya is lamenting that she is in the material world and she has the thankless task of keeping the conditioned souls in the material world. És ebben a könyvben Bhaktivinoda Thakur leírja, hogy Mahamaya hogyan szomorkodik az miatt, hogy ő az anyagi világban van, és ez a hálátlan feladat vár rá, hogy itt tartsa feltételeztetett elkezdett. She's lamenting that all your devotees, I'm your pure devotee, because Maya is a pure devotee, I'm your pure devotee, but I have to stay in the material world. All your other pure devotees get to serve you in the spiritual world. Azt mondja az Úrnak, hogy én a te tiszta baktád vagyok, mert Mája az Úr tiszta baktája, de neked mindig az anyagi világban kell maradni, hogy az összes többi baktád a lelki világban szolgálhat, hogy nekem mindig így kell. I want to serve you in the spiritual world also. Én is a lelki világban akarok szolgálni. So Lord Chaitanya appears before her. He says, no, don't you worry. You actually are serving me in the spiritual world because you are an expansion of Yogamaya. És akkor az Úr Chaitanya megjelenik előtte, és azt mondja, hogy ne aggódjál, mert a lelki világban is szolgálsz engem, mivel Yogamaya kiterjedése vagy. You are Yogamaya. You're an expansion of Yogamaya. So you're here and you're there. You get double mercy. You get to serve me there and you get to serve me here. De igazából Yogamaya vagy, de itt is vagy, és ott is vagy, és így kétszeres kegyet kapsz, mert itt is szolgálsz engem, meg ott is. Actually, the devotees of Chaitanya Mahaprabhu, they're feeling especially honored to serve the Lord here in the material world. Igazából a Chaitanya Mahaprabhu baktai különösen nagy megtiszteltetésnek érzik, hogy az anyagi világban szolgálhatják az Urat. Because it's a special nectar which one experiences from delivering fallen conditioned souls. Mert ez a különleges nektár, amit megtapasztalhat valaki, hogy a feltételkészített lelkéket felszabadítja. It's like if you save someone from drowning. Mint hogyha valakit megmentesz a vízbe fulladásnak. Last week in the Mayapur festival, the devotees were on Parikrama, the Vrindavan Parikrama. They were going with Lokanath Swami and Mahanidi Swami around Vrindavan. Múlt héten a bakták parikramán voltak Vrindavanban, Mahanidi Swamival és Lokanath Swamival együtt mentek körül. And the devotees were swimming in the Jamuna. Bakták a Yamunában fürödtek. And the men were swimming here, and the ladies were swimming upstream. A férfiak fürödtek, a hölgyek pedig félre. And one French Mataji, 18 or 19 years old, she went in the river and then she started to drown. És egy 18 vagy 19 éves francia Mataji bement a folyóba és elkezdett fulladni. She went under the water, she drowned. Víz alá került és kezdett fulladni. And then she was screaming and going on screaming, and she floated down by the men. És ott kiabált össze-vissza, és közben pedig a víz levitte a férfiat szakaszra. So one of the devotees swam out and grabbed her just in time, for she finally went under and brought her to the shore. Az egyik bakta beúszott, és elkapta még mielőtt pont megfulladt volna, és kivitt a partra. Saved the life of this devotee.
megmentette ennek a Matajinak az életét. He must have been very happy to save the life of a devotee. Biztos nagyon boldog volt, hogy megmentette egy Of baktáját. course, it's said that to drown in the Jamuna means you immediately go to Goloka Vrindavan. Ezt azt mondják, ha valaki elmenálló belepüleket. So I heard that this was a brahmachari who saved her. She slapped the brahmachari and said, "Why did you save me? I could have gone to Goloka Vrindavan." Oh, Mataji, I thought I was supposed to save you. I could have gone to Krishna and I'm still stuck on this hellish earth. Ez egy brahmachari volt, aki megmentette, és akkor a Mataji adott neki egy nagy pofont, és azt mondta, hogy minek mentettél, én visszanyertem volna Krishnához, és most meg itt ragadtam ezen a földön. Anyway, under ordinary circumstance, you would think that it's very nice that somebody has saved you. Közönséges körülmények között azt gondolod, hogy nagyon szép dolog, hogy valaki megmentett. So in the same way, in the spiritual sky, in Goloka Vrindavan, there's a little corner where the pastimes of Chaitanya Mahaprabhu are taking place. Hasonló módon a lelki világban, Goloka Vrindavanban van egy kis dolog, ahol Chaitanya Mahaprabhu kettelései zajlanak. And there the devotees are all day with Gaurnitai having kirtan Ott a bakták egész nap Gaurnitáját and taking prasadam és beszélnek and discussing Krishna Lila. és Krishna Liláról They beszélnek. just look all over in the corner, they see Radha and Krishna over there. So it's quite easy to discuss the Lila in Krishna Loka. És hogyha a sarok mögé néznek, akkor ott látják Rádát és Krishnát, ezért elég könnyű Krishna Liláról beszélni. So these pastimes are going simultaneously. The kirtan party of Mahaprabhu and the Ras Lila of Krishna and the Gopis. It's just happening side by side. I don't know how to explain it, but it's happening. It's more difficult than to explain how magnets work. Ezek a kettelések párhuzamosan zajlanak egymás mellett. Chaitanya Mahaprabhu kirtan csapata és Ráda és Krishna Rasa Lilája egymás mellett történnek. Ezt nehéz egy kicsit megmagyarázni, valamivel nehezebb, mint alatt, hogy miként működnek a mágnesek. But Vishwanath Chakravarti Thakur says that those devotees, they want to come down to the Mahaprabhu's Leela in Navadvip on this earth planet because the kirtan's more nectarian here. És Vishwanath Chakravarti Thakur leírja, hogy ezek a bakták le akarnak jönni Mahaprabhu kettelésében, Aladvipban, mert ott a kirtan az még élesebb. Well, how is that? Miért van ez? Because by the mercy of the holy name, all these conditioned souls are being saved. Mivel a személy kegyéből az összes feltételekhez kötött lélek felszabadul. When you go on Sankirtan, you distribute books, you chant Hare Krishna, you give prasadam, you see people, oh, I was looking for this book. Or you meet people later on, I'm reading those books, these books are changing my lives. Well then, that's the deepest satisfaction. Tehát amikor Sankirtánra mész, vagy a személyet énekled, vagy kasszámot osztasz, akkor látod, hogy az emberek mennyire értékelik. Azt mondják, hogy jó, pont ezt a könyvet kerestem, hogy később, ha találkozol velük, akkor mondják, hogy már olvasom ezeket a könyveket, és így legmélyebb elégedettséget érezhetjük. So, Mahaprabhu is saying to Mahamaya, don't you worry, you get to serve me in the spiritual world, and you also get to serve me in the material world. You get the best of both worlds. Mahaprabhu azt mondja Mahamájának, hogy ne aggódjál, mert a lelki világban is szolgálsz engednek, és az anyagi világban is, és mind a két világnak a legjobbit megkapod. You get the best of both worlds. Mind a két világban a legjobbit. You get service in the spiritual world. Van szolgálatod a lelki világban, You get service in the material world. és az anyagi világban is. So in that sense, the devotee doesn't care where he goes. Így a baktának mindegy, hogy hol van. We're happy in the spiritual world. A lelki világban boldogok vagyunk, We're happy serving Guru and Krishna in the material world. és boldogan szolgáljuk Gurut és Krishnát az anyagi világban. I mean, we made it. Megcsináltuk. Jivan Mukta Saruchate. If one has this understanding, he's a liberated soul even while living in this world. Hogyha valakinek ez a megértése van, akkor felszabadult lélek, már az alatt is, hogy ebben a világban él. We just have to be careful not to serve the illusory energy while we're here. Csak óvatosak legyünk, hogy ne szolgáljuk az illúziós energiát, amit itt van. If we're serving Maya, we have to dovetail her in service to Krishna. Ha szolgáljuk Máját, akkor le kellett foglalni Krishna szolgálatának. But otherwise, she's so powerful that even demigods forget Krishna. De másképp annyira erőteljes, hogy még a félistenek is elfelejtik Krishna. This illusory energy coming from Krishna is so powerful that even the Brahma with 4 heads, he forgets Krishna. Ez az illuzórikus energia, ami Krishnát olyan erős, hogy még Brahma is a 4 fejével elfelejtik Krishnát. And we have 1 head with 1 little brain. És nekünk egy fejünk van, egy kicsi angyal. How are we going to not be tricked? Akkor hogyan várhatjuk, hogy mi nem leszünk becsapva? Yanti yat suraya tejo vare midam yata vinamaya yattati sargo
By him, even great sages and demigods are placed in illusion. Szóval ő általán még a nagy bölcsek és félistenek is illúzióba kerülnek. Just like Duryodhana. Duryodhana. Duryodhana is often portrayed as a comical kind of character. Duryodhant néha komikus figurának mutatják be. He was powerful. Nagyon hatalmas volt. He was the son of Dhritarashtra. Dhritarashtra fia volt. He managed the whole battle from the side of the Kurus. És a Kuruk oldaláról ő irányította az egész ütközetet. Talking about millions and millions of men. Sok-sok millió emberről van itt. He's planning the whole strategy in the war. He's not some comical person. He was very intelligent, educated demon. És ő az egész stratégiáját tervezte, nagyon intelligens, szóval nem komikus figura volt, nagyon intelligens figura démon volt. I mean, amongst demons, he was one of the most intelligent. A démonok között ő volt az egyik legintelligensebb. But there's a story how Maya tricked him. De van egy történet arról, hogy Maya hogyan csapta őt. As you know, the imperial palace of the Pandavas was built by Maya himself or herself. There's a demon called Maya also. Szóval a Pandaváknak a gyülekezeti palotáját egy Maya nevű démon építette. Actually, Bhishmakarma is the architect of the demigods, and Maya, the person called Maya, is the architect of the demons. Vishvakarma a félistenek építésze, és a Maya nevű személy, démonok pedig a démonok építésze. So the architect of the demons built a palace for the Pandavas. Szóval a démonok építésze épített egy palotat a Pandaváknak. It's a long story how that happened. He was. It's in the Mahabharata. He was pleased because it's a long story. But he built a beautiful palace for the Pandavas. A mystical palace. So one day Duryodhana, he came to the imperial palace of the Pandavas. Egyik nap Duryodhana eljött a Pandavák királyi palotájába. He was a very proud man. Duryodhana nagyon bátor ember volt. His devotees are very humble, demons are very proud. Büszke. Ahogy a bakták nagyon alázatosak, Duryodhana nagyon büszke volt. So Duryodhana, he walks in the palace. I want to see Krishna. Besétált a palotába, látni akarok Krishna. Bring Krishna to me, I want to see Krishna. Hozzátok ide Krishnát, látni akarok. No one's responding. So, all right, I'll go find him myself. Senki nem válaszolt neki, azt mondta, rendben van, akkor megkeresem magam. So there were many mystical illusions in that palace to trick any enemy who might come. Mindenféle misztikus illúziók voltak ebben a palotában, hogy megtükköljék az ellenséget, ha esetleg benne. So he was walking, and part of the floor was a crystal, like crystal rock. Sétált a padlón, és hegyi kristály borított a padlón. So he thought it was a pool of water. És azt gondolta, hogy ez egy vízzelteli medence. Because Maya had constructed it in such a way that it looked like water. Mert Maya úgy alkotta meg, hogy úgy nézett ki, mint a It looked quite deep, actually. Egész közelről megnézte. There was no other way to get around it. Egész mélynek látszott, és úgy látta, hogy so he was going to go, so he pulled his robes up to here to go into the water. Felhúzta a ruháját azért, hogy belemenjen a vízbe. And he pulled his robe and walked, and there was no water, it was just marble, and all the ladies laughed. All the ladies were up in the... And he goes, and he keeps walking. Szóval felhúzta a ruháját, hogy átsétáljon a vízen, és nem volt ott semmiféle víz, hanem csak márvány volt, és a hölgyek mind fenn az erkélyek követték. Imagine a kshatriya like this, and all the ladies were El tudok képzelni egy ksatriyát én alkotnom, és minden hölgy kínált. So he keeps walking. Then he saw the same crystal again. He said, "No, you're not going to fool me this time. I'm not going to pull my clothes up this time." So I'll just walk across this crystal floor. But Maya had constructed in such a way that the water looked like crystal. So he's walking in, goes in the water. So then he just got to where Krishna's door was. And then he saw another layer of crystal. I'm not going to fall in the water this time.
most már nem esek bele. So he lifted his clothes up again Megint elhúzta a ruháit, and walked across the crystal. és átsétált a And Krisnára. this time the girls were laughing so hard, they were falling down. They was laughing and rolling on the ground and giggling. És most a lányok annyira nevettek, hogy eldőltek, és a henterektek jobbra-balra. So he became so frustrated, he turned around and walked out. Annyira frusztrált lett, hogy megfordult és kisétált. But then he came to a crystal door, but it looked like there was no doors. És akkor egy kristály ajtóhoz ér, de úgy nézett, mintha nem lett volna ajtó. So he just boom, he walked right in. Beverte a fejét, mikor átakadt. Then he got to the last door, Utána az utolsó ajtóhoz ért. and the crystal, I'm not going to bump into it this time, I'm going to open it. Azt látta, hogy ott is kristályajtó van, azt mondja, most nem fogok neki. So he reached out to open the door, and there was no door, and he fell through, and he fell tumbling out of the palace. Akkor kinyújtotta a kezét, hogy kinyissa az ajtót, de nem volt ott ajtó, és ezért elesett és kihúzult a palotából. So this is Duryodhana's experience with the illusory energy of the Lord. De Duryodhana tapasztalata az úr igazolítás energiájának. So we can appreciate how tricky Maya can be. És értékelhetjük ez alapján, hogy Mája nem lett. Even after so many years of devotional service, Még olyan sok évi odadó szolgálat után is you can still be attracted to the material world. ragaszkodhatunk esetleg az anyagi világhoz. If great demigods can be put into illusion, if Duryodhana can be, then what about ourselves? Ha nagy félistenek illúzióba kerülhetnek és Duryodhana is, akkor mit beszéljünk magunkról? After so many years of chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Right? When a pretty girl walks by, the eyes follow. Ram, Ram, Ram. Tehát annyi sok év után, hogy énekeljük a Hare Krishna namat, tehát amikor egy szép lány esétel előttünk, akkor a személyünk követik. When a handsome boy walks by, Hare Krishna, Krishna Krishna. Szép fiú esétel előttünk. So what to do? Mit csináljunk? Krishna says, Daiviyesha Gunamayi Mama Maya Duratya Mam Eva Ye Prapadyante Mayam Mitam Taranti Te. Don't worry, there's hope. Krishna azt mondja, ne aggódjatok, van remény. One time I remember preaching in a university, and one student said, "You guys have an answer for everything." Egyszer egy egyetemen prédikáltam, és egy diák azt mondta, hogy ti nektek mindenre van válaszotok. That's what I can't stand about you, Hare Krishna. You think you got every problem, you got an answer for it. You think you know so much? Ezt nem szeretem bennetek a Hare Krishnásokban, hogy ha bárkinek bármi problémája van, akkor ti mindig azt gondoljátok, hogy megvan rá a válaszotok. Azt gondoljátok, hogy milyen sokat tudtok. I said, no, I don't think I know so much, but I know somebody who knows everything. Én azt gondoltam, nem hiszem, hogy túl sokat tudok, de viszont tudok valakit, aki mindent tud. Yeah, who's that? És ki ez? Srila Prabhupada. Srila Prabhupada. Well, how does he know everything? És miért tud mindent? Because he's a close associate of God. And God tells him everything. Isten legbelsőségesebb társa, és Isten minden megmondja. Oh, God speaks to your spiritual master? Isten beszél a te lelki tanítómesteredhez? Igen. One time Srila Prabhupada was doing a newspaper interview. Egyszer Srila Prabhupada egy újság interjút készített. The reporter asked Prabhupada, where do you get all this knowledge? Does Krishna tell you? És a riporter megkérdezte Prabhupada, hogy honnan veszed ezt a sok tudást, Krishna megmondja neki? So the devotees, they said, no, Prabhupada knows because he's a disciple of Bhaktisaraswati Saraswati and he's read all the Shastras. That's how he knows all these things. És a bakták azt mondták, nem, Prabhupada azért tudja, mert ő Bhaktisaraswati Saraswati tanítani, és minden sásztrát áttanulmányozott, és ezért tud minden. And Prabhupada said, no. He said, Krishna tells me personally. Prabhupada azt mondta, nem, Krishna személyesen megmondja neki. And the devotees, wow. Krishna tells me personally all these things. És a bakták megdöbbentek. Prabhupada azt mondta, igen, Krishna személyesen mondja meg nekem ezeket a dolgokat. So, to overcome this material energy is a very difficult thing. Az anyagi energiát legyőzni nagyon nehéz dolog. How will we do it? Hogyan fogjuk megtenni? We have the answer. Megvan a válasz erre. Mameva ye prapadyante mayamitam charanti te. Surrender to Krishna. Csak odaim meg Krishna. Tesham satadayuktanam vajatam pratipurvikam datami guri yogam tam yenamam bupayanti te. To those who serve me with love, I give the intelligence by which they can come to me. Akik szeretettel szolgálnak engem, azoknak megadom az intelligenciát, amivel eljuthatnak hozzá. Even if one has no intelligence, Még ha valakinek nincs is intelligencia, even if one's a fool, még
valaki egy ostoba. If he has a good attitude of menial service to Guru and Krishna, such a devotee can be fully enlightened how to go back home, back to Godhead. Hogyha alázatosan szolgálja a Gurut és Krishna, akkor ő is képessé válhat arra, hogy visszamenni Istenhez. What is the qualification? És mi a képesítés? Krishna says, to those who serve it with love, I give the understanding by which they come to me. Krishna azt mondja azoknak, akik szeretettel szolgálnak, én megadom az egyértést, amivel eljuthatnak hozzá. So the secret is that we have to awaken our love for Krishna. Tehát a titok az, hogy a szeretetünket fel kell ébreszteni Krisnára. Now, how do we do that? Hogy tesszük ezt meg? Actually, that love is already there in the heart. Igazából ez a szeretet ott van mindenki It's szívében. not something you get from an external source. Ez nem egy olyan dolog, mint egy külső forrás. Oh, I'm going to go to Vrindavan and I have $1,000. I'm going to buy some love for Krishna in Loy Bazaar. Elmegyek Vrindávonba, van $1000 és veszek egy kis szeretetet Krishna iránt a Loy Bazárban. It doesn't work like that. Ez nem így működik. Mahaprabhu said, love of God it is eternally established within the heart of the living entity. Mahaprabhu azt mondta, hogy az Isten iránti szeretet örökre ott van a szívünkben. So how do we awaken that love? Hogyan ébresztjük ezt fel? Just like there's a businessman, Van egy intelligent man. intelligens ember. When he goes to sleep at night, he forgets everything. Amikor éjszaka elalszik, akkor mindent elfelejt. He forgets all his facts, his figures, his business reports, his college degree, everything. Elfelejtkezik az összes faxról, a számadatokról, az üzleti jelentésekről, az egyetemi diplomájáról, minden. He forgets everything. Mindent elfelejt. But then as soon as he wakes up in the morning, it all comes back. De amint felébred reggel, akkor minden újra eszébe jut. Not that every day he wakes up, he has to go back to school and learn it all over again. Nem minden nap, mikor felkel, akkor azt mondja, hogy visszamegyek az iskolába, és újra megtanulom. But the arrangement of the Lord, morning, yes, that was all illusion. Now I know what I am. So Krishna consciousness is like that. De az Úr elrendezéséből azt mondja, hogy igen, ez mind illúzió volt, most már tudom, hogy We were all originally Krishna conscious beings. Ez a helyzetünk, hogy mindannyian eredetileg Krishna tudatos élőlények. We knew Krishna. Ismertük Krishna. We knew Radha. Ismertük Radha. We knew where the best kalpavriksha trees were. És tudtuk, hogy hol vannak a legjobb kalpavriksha. If you need something, let's go to that kalpavriksha tree. That's the best one. Boy, you get really big ice cream there. You get Krishna. Csak hogy tudtuk, hogyha valamit akarunk, akkor igen, ez a legjobb kalpavriksha fa, itt lehet a legnagyobb jégkrémet. We knew all the secret spots of Radha and Krishna's pastimes. Radha és Krishna kettelésének a legtitkosabb helyszínét is. And now, we hardly remember one thing. És most még egy dologra is alig emlékszem. Can you remember one thing? Emlékeztek egy dologra legalább? Well, the only reason I can't remember because it's been a long time. Igazából csak azért nem emlékszem, mert nagyon régen volt. It's like I was trying to remember some verses that I learned in 1975. I just can't get them anymore because it was like a long time ago. Például próbáltam emlékezni néhány versre, amit 1975-ben tanultam meg, és egyszerűen nem tudok, mert olyan régen volt. So how long we've been asleep in the material world? Mennyi ideje alszunk itt az anyagi világban? A long. Hosszú It's idő. hard to remember. Nehéz See, emlékezni. Krishna it rings a bell, but I can't exactly get. I can't remember. Blue. Krishna's blue. Krishna valami dereng. Igen, eszembe jutott, hogy kék. Krishna kék. That's the kind of response you get out of a little kid. What color is Krishna? He's blue. Oh, very good. Very good. We're like that. Igen, választ kaphatsz egy kisgyerektől, hogy milyen színű Krishna, és akkor azt mondja, hogy kék. Igen, nagyon ügyes volt. We can't remember the simplest thing A legegyszerűbb dologra sem tudunk because we're still sleeping még mindig alszunk. in Maya. Májában. We're starting to wake up. Kezdünk felébredni. When you first wake up, you can't see anything very clearly. Kezd Balaram, when he wakes up, where am I? London? Brisbane? Balaram, mikor felébred, akkor azt mondja, hol vagyok, Londonban, Brisbane. So when you first wake up in spiritual life, wow, it's only Anamoya. Where's the prashadam? Amikor először felébredsz a lelki életben, akkor először csak Annamája van, hogy hol a prasad. We're waking up, but the only thing is like a little baby, only thinks of its mother's milk. Úgy, mint a kisgyerekek, mikor felébrednek, akkor egyetlen dolog érdekli őket az anyjuk felé. So we're starting to wake up. We're remembering prashadam. Kezdünk felébredni, és emlékszünk a prasadra. But as we wake up more and more, it will all come back to us. De ahogy jobban és jobban felébredünk, akkor mindenre tudunk emlékezni. So how do you wake up a sleeping man?
Hogyan ébresztesz fel egy Hey, dolgon? try to wake up! How to go? Hey, hut! So how do you wake up a living entity in the deepest slumber and illusion? Hogyan ébresztesz fel valakit, aki az illúzió legmélyebb álmát vissza? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Oh, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Wow, Krishna. One day that will happen. Egyik nap ez meg fog történni. By chanting this mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, we can overcome the powerful influence of Mahamaya. Ennek a mantrának az éneklésével legyőzhetjük Mahamaya erős befolyását. What? Just this one song, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I'm going to overcome that influence which bewilders demigods, which bewildered Duryodhana. Csak ennek az egy dalnak az éneklésével be fogom győzni ezt az illúziót, ami zavarba ejtette a félisteneket és Duryodhant is. How is that possible, this one little song? Hogy lehetséges, hogy ez a kisdal ezt meg tudja tenni? Because this one little song is not composed of Mahamaya. Hát ez a kisdal ez nem Mahamaya-ból áll. It is composed of the all-powerful spiritual energy of the Lord. Az Úr erős lelki energiáiból van. We're surrounded by the Mahamaya. A Mahamaya vesz bennünket körül. But this song has come from the spiritual world. De ez a dal a lelki világból jön. It's completely pure and spiritual. Teljesen tiszta és lelki. It's non-different than Krishna. Nem különbözik Krishna. Ma Chintamani Krishna is Chaitanya Rasa Vingraha. And it comes directly from Goloka Vrindavan. Közvetlenül Goloka Vrindavanból. Golok Prendan Harinam Sankirtan. Nartam says it comes directly from Goloka. Narottam ezt akkor azt mondja, közvetlenül Golokából jön. By the Lord's grace, there are certain spiritual things which fall into the material world of which we can take advantage. Az Úr kegyéből vannak bizonyos lelki dolgok, amelyek az anyagi világba kerülnek, és így használhatják. What falls from the spiritual sky is spiritual. Ganges water. Például a Ganges víz, az is a lelki égből folyik. The Ganges falls from the spiritual world. It's caught by the head of Lord Shiva, the forces. Then it kind of trickles in down here into the earth planet. Utána az Úr Shivának a fejére hullik, és onnan pedig a földbolygóra kerül. That water is completely spiritual. If you bathe regularly in that water, you become purified. Ez teljesen lelki, ez a víz, ha rendszeresen fürdesz benne, akkor megtisztulsz. And you overcome the material energy. És legyőzöd az anyagi energiát. But it's not possible for us to bathe regularly in the Ganges water. De hogyha nem lehetséges számunkra, hogy rendszeresen fürödjünk a Ganges vízében, But we can bathe in the nectar of the holy name. de a személy nektárjában mindig fürödhet. As much as we're chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, we are bathing in mercy and we're unaffected by this Mahamaya, this powerful external influence. Kedvén fürdünk, és egy Mahamaya, ez az erős külső befolyás nem tud érinteni bennünket. So therefore, let us be like Shivaram Swami Maharaj, Ezért legyünk olyanok, mint Shivaram Swami Maharaj, who always has his hand in his bead bag. akinek a keze mindig a dzsapa zsákjában van. As I told the devotees the other day, he's chanting 64 rounds a day. Ahogy mondtam, baktáknak, egyik napon naponta 64 fog dzsápálni. You know that? Tudjátok ezt? He's got 16 sitting down, and the rest of the day he's... Okay, could you bring that tractor over here, Rama? And let's see, go to Budapest. Get some insight. Tehát leül és legyapázik 15 kört, utána egész nap dzsapázik. Azt mondja, hogy hozzátok ide ezt a traktort, hogy menjetek Budapesten dolgokat, és közben mindig dzsapázik. And be sure to the degree that we're repeating that mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Not under the influence of Maha. Biztosak lehetünk, hogy amilyen mértékben ismételjük ezt a mantrát, olyan mértékben nem kerülünk Mahamaya hatása. This bead bag is our life and soul. Ez a dzsapazsák az életünk és a lelkünk. This is our most important possession. Ez a legfontosabb vagyonlelkünk. We should cherish it like it's our most important possession. Úgy kell gondolni, mint a legértékesebb dologra, amit elérnek. This is our ticket back to the spiritual world. Ez a jegyünk vissza a lelki világba. These beads are very dear to me.
ezek a japagolyok nagyon... Especially if you're a spiritual master, it's chanted on your beads. Különösen, hogyha a lelki tanítómestered japagolyok. Srila Prabhupada chanted on these beads. Srila Prabhupada japagolyok. Look what happens. So if we chant like that, back home like that. Ha így énekelünk rajta, akkor visszatérünk Istenhez. So on that very auspicious note, we will finish our visit to the Hungarian Mountain. Szóval ezen a kedvező hangon fejezzük be látogatásunk a Magyarén. I think when I came here, I spoke about the Holy Name. Azt gondolom, hogy amikor jöttem, akkor beszéltem a Szent Névről. Az első előadáson. And we spoke about the Holy Name many times. És sokszor beszéltünk a Szent Névről. And now we're finishing with a beautiful description of the Holy Name. És így a Szent Név szép leírásával fejezünk. So I'd like to thank the devotees for their association during this visit. Szeretném megköszönni a baktáknak a társulásokat. This was my favorite visit. Ez a kedvenc látogatás. I got to see the whole yatra. Az egész játrát. Except for Kecskemek. Kivéve Kecskemétet. Kecskemek, I didn't go there, but I got to go to all the centers and see most of the Vaishnavas. De elmentem az összes központba és a legtöbb Vaishnavát. And I got to go to New Brajadam twice. Kétszer elmentem New Brajadamba. And I came to Budapest twice. Budapestre is kétszer jöttem. And we had nice kirtans. Nice prasadam. Szép kirtanok voltak, szép prasadam. A little bit too much prasadam, but aztán egy kicsit sok is volt. But it was very nice. So thank you very much, and I'll be looking forward to coming back again. I'm going to try to steal away from our Polish tour for a few days during the summer. És várom, hogy mikor jöhetek legközelebb, megpróbálom ellopni magamat a lengyel turnéban, mert néhány napra nyáron. Please keep up your good work. Everyone is doing very nicely. Especially I was very impressed to see how the whole yatra was working together cooperatively for that 1% marathon. És én szeretném, hogy mindenki folytatna a munkáját, különösen örülök, hogy ennyire szépen együtt dolgoztam, például az 1%-os maratonban. And as a reward for all your nice services, your fearless leader, Shivaram Swami Maharaj, will be back in a few weeks. És a szép szolgálatot utának éppen a félelem nélkül vezető Shivaram Swami Maharaj néhány héten belül vissza. And then he'll tell you what the next marathon is. És akkor elmondja, mi a következő maraton. Yantara Srimad Bhagavatam ki Jai, Prabhupada ki Jai, Amitai Vijay Gauranga ki Jai, Shivara Shama Sundar ki Jai, Hungarian Yatra ki Jai, Thai Gaura Premanandi. Jai